Köszöntelek, kedves nézőim, egy újabb résszel Erdély történelméből. A mai rész címe Erdély és az első világháború. Vagyis a vég kezdete. Az első világháború 1914 nyarán robbant ki, a Németország és Ausztria-Magyarország alkotta központi hatalmak, és az Entente, vagyis Anglia, Franciaország, Oroszország között. Ez utóbbiak támogatták Szerbiát, mely a monarchia délszláv területeit óhajtotta. Szerbia támogatta a szarajevói merénylet elkövetőit, s a merényletben egy szerb diák végzett, Ferenc Ferdinánd trónörökössel. Tisza István magyar miniszterelnök nem akarta, hogy Magyarország vagy a monarchia részt vegyen ebben a háborúban, tartva attól, hogy annak következtében csak veszíthetnek. Például területeket, Erdélyt vagy Délvidéket, és esetleg még többet is. Mégis a háború elkezdődött. Már a hadüzenettel bevezették Magyarország jelentős részén, így Erdélyben is a kivételes törvényt, az úgynevezett kivételes törvény. Alapján a rendkívüli állapotot. Korlátozták a gyülekezési és a sajtószabadságot, bevezették a gyorsított bűnvádási eljárást, ellenőrizték a telefon, posta és távíró forgalmat, hadi célokra lovakat és járműveket vettek igénybe. Megkezdődtek a tömeges behívások a hadseregbe, a gazdaságot, mint például az ipar, bányászat, vasúti szállítás a hadsereg szolgálatába állították. A lakosság kezdetben nem nélkülözött, de övék volt a háború minden terhe. Az erdélyi románok épp úgy viselték a háború nehézségeit, mint a magyarok, vagy a szászok. Tisza István, hogy Romániát, amely Ausztria, Magyarország és Németország szövetségese volt, de a háború elején semleges maradt, megtarthassa semlegességében, magához hívatta az erdélyi románok vezetőit, és ajánlatokat tett nekik helyzetük javítása, a nyelvhasználat kiszélesítése, a választójogi törvények számukra előnyös módosítására, általuk sérelmezett intézkedések eltörlésére tett ajánlatot. Ígérte mindezeket, amennyiben a románok hűségesen maradnak a monarchiához. Tisza engedélyezte a románok számára nemzeti színeik használatát. Szabadon engedték a sajtóvétségek, politikai ügyek miatt elítélt románokat, s nyílt levélben köszönte meg az erdélyi román főpapoknak a románok áldozatvállalását a háborúban. A magyarországi románok helyzete és közérzete javult ezen nyomán, de mégis az 1914 őszén megkötött román-orosz megállapodás Romániának ígérte Erdélyt, ha az nem lép be az Oroszország elleni háborúba. A háború második évében még Románia semleges maradt ugyan, de már egyre feszültebb lett Magyarország és Románia viszonya. A magyar miniszterelnököt az aggasztotta, hogy Erdély jóformán védtelen egy esetleges romániai támadással szemben. Mert a korábban Erdélyben s a román határ közelében állomásozó csapatokat sorra a harcterekre vezényelték, ahol a monarchia hadserege súlyos csatákat vívott a keleti, azaz az orosz fronton és az újonnan nyílt olasz fronton. Az erdélyi román politikusok többnyire tartózkodtak a nyilvános szerepléstől a háború idején. Csupán egyszer, még 1915-ben Teodor Mihail parlamenti felszólalásában elégedetlenségét fejezte ki, úgy nevezte, mint félrend szabályoknak a románok hangulatát javítani óhajtó intézkedéseket. De a románok királyhűségre hivatkozva vállalta, hogy a háború idején tartózkodni fognak a politikai tevékenységtől. Ezt
így immelámmal többnyire be is tartották a továbbiakban egészen 1918 őszéig. Utána jó szokás szerint Románia átállt. 1916 nyarán, miután Románia megegyezett az Antanttal a hadba lépés feltételéről, Románia vállalta, hogy rövid időn belül megtámadja Ausztria-Magyarországot, az Antant pedig azt vállalta, hogy fegyverekkel segíti a román hadsereget, és elismeri Románia területi követeléseit, ami Erdélyre, Bánságra és a Partiumra, a Tiszáig, Máramarosra és Bukovinára volt kiterjedve. Ezek a részek nem voltak Románia részei sosem, főleg Erdély és a Bánság, meg a Partium, úgyhogy ezekre győzelem esetén Románia az átállás után igényt tartott. A román hadüzenet után 1916. augusztus 27-én este a román hadsereg átkelt a Kárpátokon és megtámadta a teljesen védtelen Erdélyt. A támadás nyomán ugyebár itt az volt, hogy a magyarok az osztrákokkal együtt azt hitték, hogy az ígéretüket a románok betartják. Tehát úgy számoltak Romániával, mint barát állam. Tehát a támadás nyomán a magyar hatóságok elrendelték a veszélyeztetett területek kiürítését egész a Maros vonaláig. De a határ közvetlen közelében fekvő székely és szász települések kiürítésére már nem volt idő, mert a román hadsereg az első napokban benyomult pont ide. A román hadsereggel szemben a csekély határőri és csendőri egységek vették fel a harcot, és így a túlerőben támadó román haderő elfoglalta Szeben, Brassó, Szepsisengyörgy, Kézdivásárhely, Csíkszereda és Székelyudvarhely városokat. A Székelyföldet például majdnem teljesen. Szászföldnek a jelentős részét. A román hadvezetésnek az a terve, hogy a Maros vonaláig eljusson, és onnan nyomuljon előre az Alföld irányába. Tehát ez volt a román hadvezetésnek a terve, de ez időközben elakadt. A magyarországi közvélemény döbbenten fogadta a támadás hírét, és még az erdélyi románok többsége sem sietett a román hadsereg üdvözlésére. Ellenkezőleg az erdélyi román nemzeti mozgalom irányítói Bécsnek és Budapestnek tettek hűségnyilatkozatokat. A romániai politikusok is túl hűvösnek találták a fogadtatást, és amivel az erdélyi románok fogadták őket. Az erdélyi románok is kishányada azért örült a román hadsereg bevonulásának, vagy legalább várakozó álláspontra helyezkedett. Hadd lássuk, mi lesz, és arra az oldalra állunk, amelyik a legjobb alternatívát nyújtja. A romániai románok az elfoglalt településeken kihirdették, hogy attól fogva a romániai törvények vannak érvényben, leváltották az nem menekült vezetőséget, az üzleteket kirabolták, a helyi lakosságból tuszokat szedtek, mindenhol leverték a magyar zászlókat és címereket, s románt tettek helyébe. A lakosságtól élelmet és vagyontárgyakat koboztak vagy raboltak el, gyújtogattak és sok helyen megsarcolták a településeket. S gyilkosságot is elkövettek a polgári lakosság ellen. Szeptember második felében a távolabbi hadseregről Erdélybe vezényelt osztrák, magyar és német haderő megállította a román hadsereg támadását, s ellentámadásba mentek át. Előbb Szeben mellett győztek, majd Brassónál is kiszorították Erdélyből a román csapatokat, amely jelentős veszteségeket szenvedett, de még visszavonultakban is a jó megszokott szokásokkal foglalkoztak, vagyis igyekeztek mindent kizsákmányolni, rabolni, és tusszaik egy részét is magukkal hurcolták. Az osztrák, magyar és főleg a német haderő a Kárpátokon átkelve benyomult Romániába, amelyet a Duna és a Dobrudzsa
felőli német, bolgár és török hadak is megtámadtak. December elején Bukarestet is elfoglalták a támadók, és Románia vesztesként fejezte be 1916-ot, amely számára a világháború első éve volt. A román csapatok kiűzése után Bécs és Budapest, és még Berlin is támogatta az erdélyi szászokat és székelyeket az okozott pusztítások helyreállításában. S hogy az elmenekült, majd visszatért lakosságot megnyugtassák, bátorítsák, hogy többet ilyen nem fordulhat elő, az osztrák-magyar trónörökös, a német császár és más magasrangú politikusok kezdték el látogatni sorra Erdélyt. A románok ellen megtorló intézkedéseket vezettek be. Sokat közülük internáltak kényszerlakhelyekre. Másokat vizsgálati fogságba vettek, bíróság elé állították, román iskolákat zártak be, korlátozták a románok földvásárlási jogát, vezetőik ellen indítottak vizsgálatokat, miközben több százezer román nemzetiségű polgár harcolt a monarchia seregében az orosz vagy az olasz fronton. Azt is fontolgatták, hogy Erdélybe további szászokat, németeket telepítsenek a román többség ellensúlyozására. Mivel a háború közben tovább folyt, a lakosság egyre inkább érezte a háborús nehézségeket. Az árakat maximálták ugyan, de a harctereken levő férfiak munkaerejét nem tudták pótolni a nők. Vagy az öregek, a gyermekek meg és a hadifoglyok. Mivel a hadsereg ellátására fordították az élelemtermelés legnagyobb részét, főleg a városi polgári lakosság jobban nélkülözött, bár népkonyhákat állítottak, ingyenes és olcsó ebédeket osztottak a rászorulóknak. A nehézségek miatt egyre gyakoribbakká váltak az elégedetlenségek, sőt, sztrájkok. Leginkább a zsírvölgyi bányákban, s munkástüntetések voltak Temesváron, Brassóban, Aradon, Kolozsváron és több más városban. A hosszas háború miatt megerősödött a békevágy, és az oroszországi forradalom, ami 1917. október-novemberben volt, tehát az oroszországi forradalom hatására tovább fokozottak a megmozdulások, és az elégedetlenségi hullám hatására már a vezetés, még az új uralkodó, 4. Károly is hajlott a békekötésre, a háború befejezésére. 4. Károly Ferenc József halála után lépett hatalomra. Ezek után elkövetkezett a háború vége. 1918-ra nem csak a monarchia hadi helyzete romlott meg, mert kimerültek a tartalékai, hanem a hadsereg is kezdett széthullani, és a lakosság döntő többsége is békét óhajtott. Ebben a helyzetben tört ki Pesten az őszi rózsás forradalom, ami kormányváltáshoz vezetett, s Károlyi Mihály vezette korábbi ellenzék került a hatalomra. A monarchia fegyverszünetet kért és kötött, ami valójában egy teljes kapituláció volt, és közben már a nemzetiségek, a szlávok, románok belülről és az Antant beleértve az Egyesült Államokat is kívülről láttak hozzá az osztrák-magyar monarchia szétzúzásához. Ebben még a magyar forradalmároktól is segítséget kaptak. Olyan államok is voltak, amelyek nem vették figyelembe, hogy Ausztria-Magyarország a fegyverszünettel kapitulált, hanem amelyek kaptak az alkalmon és felfegyverkeztek saját területi céljaik megvalósítására. Így tett Románia, amely a háború végén mozgósított, és így tettek a szerbek és a csehek is. Románia 1918. november 9-én ultimátumban szólította fel a német csapatokat országának elhagyására, még november folyamán csapatai megkezdték az átkelést a Kárpátokon, és benyomulást a hőn áhított Erdélybe.
Összefoglalva a mai részt, elmondhatjuk, hogy a következőket. Magyarország ugyebár nem akarta a háborút. A politikusok józadabbik része élén Tisza miniszterelnökkel el szerették volna kerülni, mert tisztában voltak vele, hogy a háborút megnyerni lehetetlen. Ha viszont mégis kitört a háború, akkor jó magyar szokás szerint becsülettel végig kellett vinni ezt is. Az erdélyiek is kivették a részüket jelentős véráldozattal a harctéri küzdelmekből, és az otthon maradottak munkából és nélkülözéséből. Elszenvedték a román betörést is, és a háború vége forrongásban találta az egész országot, és Erdélyt is, ahol a társadalmi elégedetlenség mellett a román nemzeti mozgalom is felé lett. Ez lett volna a mai szomorú rész. Lényegében itt kezdődött Erdély elvesztése, és a következő részben arról lesz szó, hogy mikor is és hogy került Erdély először Romániába. 1918-1920 egészen 1940-ig. Tehát ez lesz a következő rész, Erdélynek Romániához való csatolása. Köszönöm a mostani figyelmeteket, és mint mondani szoktam, elvárlak a következő részre is. Sziasztok!